Sziasztok, én Róbert Katalin vagyok. Én pedig Késledári Zsófia. És ez itt az Írni akarok podcast, és a mai adásban arról fogunk beszélgetni, hogy nem csak egyféle írói típus létezik. Váratlan fordulat. Váratlan fordulat vajon? Szerintem alapvetően azoknak, akik mozgolódnak írós körökben, vagy van egy jól bevált írós közegük, vagy csapatuk, nekik nem biztos. Tehát szoktak az emberek így jegyzetet cserélni a komment szekciókban, hogy nektek mi vált be, nem tudom, elakadásnál, vagy mi tetszett a legjobban az írás közben, vagy ilyesmi, és ott is a kommentekben is egy csomószor kiviláglik az, igen, hogy vannak, akik megírják előre a nagy összecsapást, mások pedig azt írják, hogy úristen, hát ha én azt megírnám, akkor soha nem írnám meg ténylegesen a többi részét, tehát hogy így... Ugye, igazából, amit te itt felhoztál, meg ami egy tök érdekes tapasztalat, hogy ha az ember mondjuk híres íróknak az én így írok típusú anyagait, beszélgetéseit, bármiét nézi, és azt veszi alapul, akkor nagyon könnyen tévútra juthat. Tehát tegyük fel, hogy van egy író, akinek imádom a könyveit, abban a zsánerben ír, amit én szeretek, ilyet akarok írni, mint ő. És vagy kiad egy, nem tudom, anyagot, könyvet írásról, vagy egyszerűen csak beszélgetnek vele arról, hogy hogyan szokott írni. Leülök, és azt mondom, hogy na most megtanulom, hogy kell ilyen könyvet írnom. Simán lehet, hogy amit ő elmond, hogy ez neki a technikája, ő így és így működik, azt elkezdem leutánozni, de nem megy nekem. Úgy nem megy, nem azért nem megy, mert nem vagyok olyan ügyes, mint ő, hanem mert azok a módszerek, azok a technikák, amiket ő elmesél, mondjuk, hogy előre megtervezek mindent, és egy Excel fájlba végigírom, melyik fejezetben mi fog történni, azok engem íróként leblokkolnak. Vagy pont fordítva azt mondja, hogy én csak leültem, volt egy gondolatom arról, hogy egy fiú meg egy lány sétálgat a hóesésben, és aztán így elkezdtem ebből így írni, és lett valami. De ez engem baromira feszélyez, hogy én így elkezdek írni, és semmit nem tudok. És hogy ez azért van, mert lehet ugyanabban a zsánerben egyébként tök jól működő könyveket megírni, különböző írói módszerekkel. Igen. Azt jutott most eszembe, hogyha az ember abban a szerencsétlen helyzetben van például, hogy Golden Lane a kedvenc szerzője, aki fejben végigírja a regényt, majd amikor ezzel megvan, akkor csak leül és legépeli. Elég ijesztő. Igen, tehát hogy akkor ezt így csináld utána, vagy ez lenne az elvárás, hogy ezt csináld utána, és hát az a szerencse, hogy nem. Tehát, hogy így nem ez az elvárás, hogy az ember kész regényekkel a fejében létezzen, tehát így... Nyilván van, tehát hogy tényleg van olyan író, aki neki sem kezd addig, amíg mindent ki nem talált. Vagy van olyan író, aki egy csomóféle lehetőséget meg irányt végigpörget. Ugye Onsza is ezt szokta mondani, hogy először így több irányból végignézi, hogy mik történhetnének a regényében, mármint fejben elmeséli magának, és aztán utána eldönti, hogy melyik az, amelyik passzol ahhoz, amit el akar mondani, vagy ami nem hal meg a szereplő a harmadik oldalon. Tehát, hogy ezek hasznos dolgok adott esetben egy regénynél. Igen, a túlélési statisztikát mindenképpen javítja. Igen. És hogy van, akinek ez biztos, hogy nem működik, mert van, aki semmit nem tud arról, hogy mit akar írni, amikor elkezd írni, és pont az neki az élmény, hogy felfedez írás közben a történetet. És van, aki meg tudja, hogy mi a fő dolog, amit mondani akar, és addig nem tud leülni írni, amíg ki nem gondolja, hogy mikor mi fog történni. És te milyen típusú író vagy? Én eléggé tervezős író vagyok. Ugye általában azt szoktuk megkülönböztetni elsőként, hogy valaki lineárisan ír-e, vagy mozaikolósan ír. A lineárisan író az elkezdi a történet elején, vagy hát az ő írásának az elején, és halad előre felé a történetben. A mozaikolós író viszont különböző kulcspontokat és jeleneteket ír meg, teljesen össze-vissza a történetben, és ezeket majd összeköti. Itt még egyébként az, hogy mennyire vagyunk tervezősek, ez nem befolyásolja ezt. Tehát egy lineárisan íróvad is megtörténhet, hogy nem tervez előre, csak tudja, hogy egymás után fognak jönni azok a dolgok, amiket ír, és majd ebből kibontakozik a sztori. Egy mozaikolós írónál lehet, hogy neki van egy tök szigorú vázlata, de nincsen kedve a vázlatban az időrend szerint haladni, ahogy majd az olvasó elolvassa, hanem neki az az izgalmas, hogy a vázlatból kiszedi a számára legérdekesebb jeleneteket, megírja, tobzódik bennük, jól esik neki, és aztán utána hát a kuli munkát is el kell valakinek végezni, összeköti őket. Igen, sírva valószínűleg. Igen. De igen.
próbálja megoldani, hogy azok ott működjenek, igen. Ha kell, akkor nyilván kidob valamit, vagy variál, vagy átír. Tehát, hogy itt mindenkinek kell adott esetben javítani és átírni, legfeljebb Max Goldánénnek nem merő a fejében csinálta azt a szakaszt. Igen. Meg egyébként az, hogy átírsz az első draft után, az egy ilyen nagyon-nagyon fontos része annak, hogy az embernek egy kész és jó regénye legyen. Szerintem szánunk majd erre egy külön beszélgetést annyira. Abszolút, igen. Tehát, hogy minden esetre én például személy szerint eléggé el is tervezem, hogy mit akarok, tehát legalább a főbb kulcspontokat tudom, és ezeket lineárisan írom meg. Tehát én nem nagyon tudok mozaikolni, egész életemben egyszer volt olyan, hogy egy jelenetet előre vettem, mert annyira akartam, hogy csókolózzanak, de ez csak megmutatja, hogy én nehezen viselem a slow burn-t, és azt hiszem, körülbelül egy regényem van, ami tényleg slow burn, a Szedíts meg, és hogy már annyira akartam, hogy csókolózzanak, hogy kénytelen voltam megírni azt a jelenetet, amit nyilván, mikor odáig jutottunk, akkor át kellett írnom, mert persze nem pont ugyanolyan szavak voltak, nem pont ugyanolyan érzelmi helyzet volt, de akkor végre megkaphattam a türelmetlen énemet kielégítette. Tehát minden más esetben én így megyek abban az ütemben, ahogy majd az olvasó is olvas, mert nekem úgy vannak meg jól az érzelmek. És valakinek tökre nem. Van, aki azért akad el írás közben, mert azt hiszi, hogy lineárisan kell írnia, és az első olyan résznél, ami őt nem foglalkoztatja, megáll, holott látja maga előtt mondjuk, hogy még lennének izgalmasabb jelenetek, és mozaikolós hozzáállással simán elkészíteni a regényét, aztán oké, összekötni ezeket. Szóval, hogy ez egy tök fontos dolog ezt tudni. És akkor a másik, amit ugye én mondtam magamról, hogy én tervezős vagyok, és hozzuk be, az, hogy nem mindenki tervezi meg előre, hogy mit szeretne írni. És ez nem baj. Igen, beszéljünk a hólabdásokról is. Igen. Szóval beszéljünk azokról, akik csak vibingolnak, akik csak ülnek, egyszer majd valami lesz. Ennyi. A legjobb szórakozás. Tehát a hólabdásoknak általában van valami kiinduló dolog. Többnyire egy jelenet, egy szituáció, vagy egy viszony, vagy egy valami helyzet, ami foglalkoztatja őket. És akkor azt úgy leteszik, és elindítják a szereplőiket, hogy na, és mit szólsz ehhez? Na, és hogyan reagálsz? És épp olyan kíváncsiak, mint az olvasó, amikor majd ül, hogy mit fog ehhez szólni a szereplőm. És hogy nekik ez a felfedezés tulajdonképpen az írásnak a része. És ha valaki őket belekényszeríti ebbe, hogy de írd meg előre, hogy mikor mi fog történni, legalább vázlat szinten talált ki, hogy melyik fontos dramaturgiai ponton mi lesz, és mi a fordulat, és mi a meglepetés, akkor már utána nem tudják megírni a regényt, mert kiveszett számukra az izgalom. És hogy ez egy tök valid dolog, és tök valid dolog, hogy ül egymás mellett egy hólabdás, meg egy tervezős, és úgy kedvesen hallgatják a másik örömeit és nehézségeit, hogy na hát, tényleg semmit nem tervezel, vagy na hát, tényleg nem untad, mert így már kitaláltad, hogy mi fog történni a végén. És ez egy ilyen nagyon-nagyon érdekes megoldás, ami miatt nem lehet azt csinálni, hogy egy az egyben átveszem egy akár nagyon tisztelt író vagy írótársam technikáját, mert ha közben én valami más vagyok, és nekem az nem működik, akkor úgy körülbelül hónapokra vagy évekre blokkolhat. Igen. Tehát érdemes emiatt szerintem az embernek végig gondolnia azt, hogy számára mi az, ami fontos az írásban, meg mi az, ami nem is mi az, ami fontos, mert nagyon sok minden fontos lehet az írásban, de hogy mi az, amit élvez az ember. Hogyan élvezem én az írást? Igen, mert azért tehát nagyon komolyan vesszük azért nagyon sokszor így az írást, meg azt, hogy nem tudom, akkor eljussunk a kiadásig, meg nem tudom, minél jobban bak legyünk technikailag, meg ez az, de hogy alapvetően, hogyha az ember nem élvezi egy apró részét sem annak, amit csinál, akkor nem jó úton halad. Igen. Én ezt így kurzusokon is nagyon sokszor el szoktam mondani, tehát ez nekem tényleg egy visszatérő dolgom, hogy bármit tanul, bármit tud az ember, hogy még mit kéne jobban csinálnia, mindig meg kell keresni azt, hogy mit élvezek az írásban. És vissza kell oda újra és újra térni. És hogyha én azt élvezem az írásban, hogy nem terveztem meg semmit, és így majd az egészből legördül a végén egy hatalmas nagy lavina, és aztán megnézem, hogy abból a lavinából lesz-e kerek történet valahogy, és hogyan lesz, akkor így kell írnom. De hogyha én meg azt élvezem az írásban, hogy mindenről tudom előre, hogy hova fog kerülni, és miért, és hogyan, akkor meg így kell írnom. Igen. Ami egyébként még a fájdalompontja lehet szerintem a lavinásoknak, hogy valószínűleg azoknak, akik tényleg így
egy alapötletből indulnak ki, és úgy görgetik maguk előtt a történetüket, mint a kis Scarabeus bogára kakigolyót, hogy valószínűleg nagyon sokat ki kell majd belőle dobni. Tehát nagyon sokat kell majd átírni, meg átvarjálni, meg kiderül, hogy a mágiarendszer nem is úgy működik, meg kiderül, hogy a XY-nak a seregje az nem is ott volt ebben az időpillanatban, mint én gondoltam, szóval ez egy ilyen elég fájdalmas rész is lehet, viszont ha már van egy kész szövege az embernek, azzal lehet dolgozni, szóval, és nem tud az ember kibújni a saját bőréből, és egyszerűen mással foglalkozni, mint ami érdekli feltétlenül. Ez volt az egyik gondolatom. A másik meg az, hogy egyébként ezek a kategóriák szerintem nem ennyire nagyon merevek, igen. Tehát, hogy neked is van olyan része az írásban, amit megtervezel, és van, amit meg nem. Igen, és van olyan, amit meg vibingolsz, és a végén összefésülsz, és szerintem én is ugye alapvetően hólabdás vagyok, viszont vannak konkrét jelenetek, meg vannak konkrét érzelmi szituációk, vannak konkrét döntéseik a karaktereknek, amiket tudok előre. Ezt szoktam így barátoknak mindig mesélni, hogy van egy sztorim, amit azért kezdtem el írni, mert tudtam, hogy azt mondom, hogy a 28. fejezet lett végül a 32-ből, hogy a 28. fejezetben mi történik, és oda akartam érni. És nem tudtam pontosan, hogy hogyan érünk oda. Tudtam, hogy oda érünk, nem tudtam, hogy mi lesz a pontos út, amit végigjárnak a karakterek, és nagyon izgultam, hogy fogunk vajon oda érni. Tehát, hogy azért így volt bennem némi aggodalom. Még a végén megoldják, érted, 10 fejezettel korábban a problémát? Nem. Tehát így, amíg én figyelek, amíg én írom, addig nem. De hogy voltak konkrétumok, amiket tudtam. Még egy dolog, hogy van egy olyan probléma is szerintem, vagy egy olyan nehézség a hólabdásoknál, hogy szintén ez ilyen saját tapasztalat, hogy elkezdtem írni egy karaktert, és amikor a 2/3-ánál jártam, azt onnan jöttem rá, hogy ez nem az a karakter, amilyennek én akartam ezt az embert. És akkor visszamentem az elejére, és minden egyes jelenetet átírtam, amiben megszólalt minden egyes gondolatát, minden egyes megszólalását, mert egyszerűen nem állt, tehát valahogy nem találta a helyét a sztoriban, és azért nem találta a helyét, mert nem az az ember volt, akit én el akartam mesélni. És ez is olyan, hogy lehet, tehát hogy nekem például hólabdásként az is a szórakozás része, hogy megismerem ezeket az embereket. Nem csak a sztorit, de hogy a karaktereket is, és hogy van egy általános elképzelésem, tehát mondjuk például az például a tervezés része, és nem csak vibingolás, hogy 3 jellemzőt fölírok róluk magamnak, hogy milyenek, hogy az alapján tudjam a viselkedésüket, meg például a fejlődésüket igazítani jelenetekben, ami egyébként egy fantasztikusan jó szerepjátékos trükk. Szóval, ha az ember D&D-zik, és szeretne tényleg szerepjátszani, és nem csak, nem tudom, kúszni a dungeonben, akkor nagyon szórakoztató tud lenni az, hogy tényleg ott van az a 3 jellemző, és akkor az alapján tudok tényleg a in-karakter reagálni, és egyébként ez működik az írásnál is, szerintem tök jól. Jó, akkor mesélek egy kicsit arról, hogy milyen nehézségei lehetnek a dinárisoknak. Ugye te meséltél arról, hogy hólabdásként azon kívül, hogy csak élvezem az írást, milyen kihívások vagy nehézségek lehetnek. Hogyha valaki tervezős dináris író, akkor például sokszor van olyan probléma, hogy beleragad abba az elképzelésbe, amit ő eredetileg megtervezett. És hát azért ezt mindannyian tudjuk, hogy akár mennyire tervezel, menet közben derül ki, hogy működik-e egy történet, működnek-e a reakciók, és a karakterek hogyan kezdenek el együtt mozogni, hogyan reagálnak egymásra. Ha nem engedem meg magamnak azt, hogy változzanak a terveim, akkor simán lehet, hogy egy merevebb és kevésbé erős és hatásos szöveget írok, azért, mert már egyszer leírtam, hogy de már pedig az a fordulat az lesz, hogy akár egy izgalmasabb fordulat jut eszembe, de nem engedem meg magamnak, hogy elmenjek felé a fordulat felé, mert jaj, nem ezt terveztem. És amit terveztem, arra ráépítettem továbbiakat, és ha most ott lecserélem, akkor vége a világnak. És azt a kreatív újdonságot, amit felszabadít az írás egyébként az emberben, és ami miatt változik a terv meg a szöveg, azt nem engedem meg magamnak, mert én tudom, hogy én tervezős vagyok, és így kell csinálnom. És ezen tök jól segíthet az, hogyha megengedem, nyilván, és akkor ott megállok, és hát ha én egy tervezős vagyok, aki úgy tud jól tovább írni, hát akkor újra tervezek.
és megnézem, hogy oké, most megváltozott itt ez a fordulat, vagy megváltozott ez a reakció, mert mégiscsak ez következik jobban a világból, a karakterekből, a helyzetből, akkor hogyan fog ez kihatni az összes további tervemre? És hogy akkor mit változtat rajta. Simán lehet, hogy a végén ugyanoda jutok el, de egy kicsit más útvonalon, viszont megnyugodtam, mert akkor én ezt most így megtervezgettem magamnak. Úgyhogy igen, nyilván alapvetően ugye ezt elmondjuk, hogy ez nem egy ilyen nagyon merev dolog, hogy valaki ilyen és csak is ilyen. Azt is látom, hogy például lehet műfajonként változó. Lehet, hogy valaki mondjuk egy novellánál lazább, és megengedi magának a hólabdás dolgot, és még nem tudja, mit akar. Egy regénynél szigorúbb, mert mégiscsak abba több időt fogok fektetni. Vagy fordítva, valaki tudja magáról, hogy egy novellát muszáj lezárnia röviden, ezért ott behozza magának a tervezést, miközben a regénynél hólabdás, mert tudja, hogy van idő. Igen. Igen. Tehát, hogy 5 oldalon van összesen, tudom, mi lesz. Igen, tehát az, hogy átnyúlok a másik eszköztárához, vagy a másik módszeréhez, inkább így mondanám, és megnézem, hogy oké, képes vagyok beszorítani magam a tervezésbe 5 oldal erejéig, vagy képes vagyok teljesen megengedni magamnak, hogy semmit nem tudok, csak írok egy novella pályázatra, aminek van egy hívószava, és mi jut eszembe erről a hívószóról, valami majd lesz, hiszen max. 5 oldalt írhatok belőle. Ezek tök jól segítik a kreativitást, meg egyébként megmutatják, hogy mennyire van bennem átjárás a másik irány, meg a másik technika felé. Lehet, hogy nincs, és az se baj. Tehát lehet, hogy valaki tervezős, és mindig tervezős marad, és mindig így érzi jól magát, hólabdás, mindig hólabdás marad, és amikor kell írnia 5 oldalt, akkor azt majd vissza fogja faragni 25-ből. Ha meg tudja tenni, akkor teljesen oké. De viszont tehát, hogy ezeknek a lehetősége, hogy megadjam magamnak, hogy átjárok egy picit, vagy átkacsintok, ha tudok, vagy ha nem tudok, akkor meg nem kötelezem magam az átkacsintásra. Ezek szerintem nagyon fontosak, mert visszatérünk újra meg újra arra, hogy az írásnak szórakozásnak kell lenni. Nem nagyon élnek meg emberek az írásból Magyarországon. Nem lehet arra alapozni, hogy én most megtanulok mindent a kreatív írásról, és ez lesz a fő foglalkozásom, és majd ezzel fogok pénzt keresni, hogy regényeket írok, ami azt jelenti, hogy a szabadidőmet a munkám mellett, a családom mellett, a barátaim mellett szánom az írásra, akkor legalább legyen olyan, amit élvezek. És hogyha megtalálom azt, hogy ezzel a technikával élvezem, a másikkal meg szanaszét unom magam, vagy a másikkal meg halálra aggódom magam, akkor csináljam azt a technikát, amit élvezek nyilván. Úristen, mit fognak csinálni a következő fejezetben? Hogy lehet, hogy nem tudom? Majd kiderül, ha odaérünk. Igen, és akkor eljutottunk ahhoz a ponthoz, hogy én nem láttam szerintem még mozaikolós szerzőt közelről. Tehát, hogy hallottam róluk, tehát láttam már. Igen, láttam már egy képet a zsiráfról, de hogy még közelről nem láttam, nem simogattam meg a kis hátát. Tehát ugye a mozaikolós szerzőknél azt mondtuk, hogy egyébként nagyon sokszor azért ők terveznek, viszont a megírási módjuk az nem lineáris, hanem azt írják, ami őket érdekli. Azzal tartják fenn a saját érdeklődésüket a regény iránt, vagy akár egy novella iránt, hogy azokhoz a részekhez nyúlnak, amikre éppen kíváncsiak. Ugye az van, hogy eléggé hosszú idő megírni egy regényt, tehát még akkor is, hogyha szabadságot tudsz kivenni, és leülni, és nem tudom, napi 8 vagy 12 órában írni, még akkor is, de a legtöbb ember ilyet nem tud. Igen. Tehát, hogyha már egyszer az életemben ennyire sok hetet, hónapot szánok erre, vagy évet, akkor nyilván jó lenne, ha mindig úgy tudnék hozzányúlni, hogy ami engem ebből érdekel, hogy foglalkoztat. És a mozaikolósoknak ez a technikája arra, hogy fenntartsák a saját érdeklődésüket, hogy mindig ahhoz a részéhez nyúlnak. Aki lineárisan ír, akár hólabdás és várja a meglepetést, akár eltervezte és tudja, hogy mikor mi fog jönni, azt foglalkoztatja, hogy végighaladjon lineárisan a sztorin. Aki mozaikolós, ő meg mindig ahhoz a pillanathoz, vagy elemhez, vagy részhez nyúl, ami igazán érdekli. És adott esetben például határidőre írásba is bele tudja magát vinni, mert nem ül és szomorkodik azon, hogy jaj, azt a részt kéne írnom, de annyira nem érdekel, hanem azt a részt, ami annyira nem érdekli éppen, azt kihagyja. És egy olyan szakaszt vagy jelenetet ír helyette, ami foglalkoztatja és érdekli. És hogy nem hülye. Tehát, hogy ez is lehet ijesztő. Tehát, hogy szerintem tökre lehet ijesztő, ha valaki magára ismer, hogy ő így ír, hogy sosem írok végig rendesen egy regényt, csak innen, onnan, amonnan írok belőle részeket.
amennyiben rá tudja magát a végén szánni a favágó munkára, hogy akkor az összekötéseket, amiket azért ugrott át, mert nem érdekelte annyira, mégis megírja, vagy mégis érdekelje annyira, hogy na, akkor hogy fogok eljutni ettől a jelenettől addig a jelenetig, akkor a végén ugyanúgy lesz egy regénye, mint annak, aki lineárisan végigírja mondjuk az eltervezett dolgait. De igen, neki is fel kell arra készülni, hogy sokszor lehet, hogy újra kell írni, vagy alakítani kell a már megírt jelenetet. Tehát azt a jelenetet azért írtam meg, mert akkor ez érdekelt, és így tudtam haladni a regényírásba. Amikor meg összekötök két jelenetet, és rájövök, hogy egy olyan eseménysor történt az összekötő jelenetekben, vagy szakaszban, vagy egy jelenetben, ami miatt már nem mondhatja pont azt, pont úgy a szereplőm, akkor hozzá kell tudni nyúlni ahhoz, amit már megírtam. Ez egyébként egy olyan dolog, amit még fogtok hallani tőlünk, hogy így, amit az ember egyszer már megírt és letett, az sajnos még nem tökéletes, hanem hozzá kell tudnia nyúlni újra és újra. És hogy például ilyenkor is, hogyha az van, hogy én valamit már megírtam, és most összekötöm, és látom, hogy azért az úgy érzelmileg, vagy reakcióban, vagy akár abban, hogy nem tudom, leesett a hó, vagy pedig még csak ősz van, nem passzol, akkor bele kell nyúlnom, és meg kell változtatnom. És ez még egyébként egy tök fontos dolog, amit meg kell ott csinálniuk. Az, aki megtervezte és lineárisan ír, annak nagy esélye van arra, hogy legalább azon nem kell változtatnia, hogy ősz van, vagy tél lett. Mindenki másnak nehezebb helyzetei vannak, de hogy nyilván annak is kell egyébként javítani, meg variálni a dolgaim. Szóval, hogy én azt látom, hogy a mozaikolósok ezzel tartják fenn a saját figyelmüket, meg érdeklődésüket a szöveg iránt. Nem tudom, hogy magatokra ismertetek-e valamelyik módszerben, vagy pedig még gondolkoztok azon, hogy mik vagytok. Ha gondolkoztok, akkor nyugodtan idézitek fel, hogy amikor utoljára élveztétek az írást, akkor az hogy nézett ki, mennyire volt tervezett. Borzasztóan drága vagyok, amikor utoljára élveztétek az írást. Igen. Oké, és akkor ez lehet, hogy segít, és tényleg ne felejtsétek el, hogy ez nem egy szigorú merev rendszer, tehát hogy lehet, hogy váltogattok közötte, és hogyha találtatok egy ilyet, akkor olyan íróknak próbáljátok meg ellesni a technikáit, akik hozzátok hasonlóan dolgoznak, mert ez egy veszélyes dolog, ha valaki elmagyarázza neked, hogy hogyan kell regényt írni, csak tök más regényírói módszere van, mint neked. Egyébként meg menjetek, és jó írás nektek! Sziasztok! Sziasztok!